Sok szeretettel köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Budakörnyéki Televízió híradóját látják. Kérem, tekintsék meg főpírjénket röviden. Az állami ünnep előtt két nappal átadják az új városházat Török Bálinton. Önkéntes tartalékos haderő kiépítését készítik elő a budakeszi járásban. Vállalkozói park létrehozására nyert pályázati pénz budakeszi. A település arculati kézikönyv szellemében hívta polgárait közösségi tervezésre Piris Csaba. Befejeződött az energetikai felújítás a Perbáli iskolában. Útfelújítás miatt forgalomkorlátozás a Török Bálinti Vasút utcában. Színes óvodai hírek Török Bálintról. A tervezett határidőre átadják az új városházat Török Bálinton, állítja Elek Sándor polgármester, hozzátéve, hogy a műszaki átadás már több épületrészben megtörtént. Tréfásan szólva, már csak a karácsonyfa díszek hiányoznak, de azok is időben meglesznek, mondta a városvezető, aki részletesen beszélt az 1 milliárd forintos projekt előnyeiről is. Meg lesz a átadás, augusztus 18-án hivatalosan át fogjuk adni az épületet. Egyébként már számtalan helyen a műszaki átadás átvétel elkezdődött az épületnél. Jó részében a szobák úgy néznek ki, hogy már be tudunk költözködni. Tehát a most megvásárolt bútorok, mert nagyon sok régi bútort fogunk felhasználni, természetesen, hiszen vannak jó bútoraink, de számtalan helyre új bútort kellett vásárolni, már be tudunk pakolni. Tehát vannak olyan helyek, ahol be tudunk pakolni, és tulajdonképpen már azt szoktam mondani, ilyenkor csak a karácsonyfa díszek hiányoznak a polgármesteri hivatalról, de azokat készítjük szépen, és kézzel lesz. Valóban gyönyörű lesz az épület, egy világos, tiszta, az ófaluhoz méltó. Gondolom a lakosság nagy része nagyon várja az új polgármesteri hivatalt. Hát 1988 óta nincs egy helyen a polgármesteri hivatal, tehát pontosan 30 év telt el azóta, hogy szanaszéjjel került az ügyintézés. Azt hiszem, hogy éppen itt volt az ideje, hogy egy helyre tereljük be. Így a török-bálintiaknak nem kell több helyen intézni az ügyeiket, hanem egyetlen egy helyre tudnak majd jönni. Nem beszélve arról, hogy elindítottuk és el fog készülni a kormányablak. Tulajdonképpen a török-bálintiak mindent egy helyen tudnak majd elintézni, a személyigazolványtól kezdve a születési anyakönyvi kivonaton az útlevélig, sehova nem kell majd utazniuk. Azt nem tudom ígérni, hogy az átadáskor a kormányablak egyből funkcionál, mert a Pest-megyei Kormányhivatal alkalmazottakat fog felvenni, be fogja funkcionálni a teret, és utána indul majd egy-két hónapot majd várni kell természetesen. Nagyszerű a hír. Még egy kérdés, a finanszírozás kérdése. 1 milliárd forint nettó összegbe került az épület. Ezt tudják tartani? Igen, természetesen. Természetesen, hiszen ez egy szerződéshez kötött megállapodás. Önkéntes tartalékerő kiépítésé munkálkodik a Magyar Honvédség, melynek lényege, hogy járásonként területvédelmi századok kerülnek felállításra. Szerencsi Zsolt alezredes a Budakörnyéki Önkormányzati Társulás legutóbbi ülésén tartott rövid előadást a kezdeményezés céljáról. Az egybegyűlt polgármestereknek ebből idézünk. Tavaly megindult ez az önkéntes területvédelmi tartalékerő kiépítése, aminek a lényege, hogy járásonként egy járási területvédelmi századot hoz létre a Magyar Honvédség. Ez tartalék haderőre vonatkozik, ami azt jelenti, hogy a civil foglalkozás és munka tanulmányok mellett az állampolgárok mind az alaptörvénybe, mind pedig a egyéb jogszabályokban rögzített honvédelmi kötelezettségüket tudják kinyilvánítani, illetve akinek a hazafias érzelme az diktálja, hogy szeretne valamit a honvédelmi gíért, akkor ennek mi teret tudunk biztosítani. Tehát még egyszer azt szeretném kihangsúlyozni, hogy civil foglalkozása mellett, vagy tanulmányai mellett kvázi szabad idejébe tud az állampolgár tartalékos szolgálati jogviszonyt létesíteni, ami abban különbözik a jelenlegi tartalékos szolgálati jogviszonyoktól, hogy ezek nem kötődnek a jelenlegi élő katonai alakulatokhoz, ami országosan körülbelül 10 megyébe található, hanem az adott járáshoz maximum a megyében van tervezve ezeknek a kiképzése és az alkalmazása. Budakeszi az egészséges Budapest pályázaton való indulásának és saját önrészének köszönhetően 71 millió forint értékben korszerű orvostechnológiai műszerekkel és informatikai rendszerrel szerelheti fel nemrég felújított orvosi rendelőjét. Örömmel jelentettem, hogy ezt a pályázatot megnyerte az önkormányzat, tehát összességében az önkormányzati önrészsel együtt 71 millió forintban olyan berendezések állnak majd itt a budakeszi lakosok szolgálatába, ami az egészségmegőrzésbe, az orvosi vizsgálatokba egy másfajta minőséget hozhat az eddigiekhez képest. Tehát a megújult, szép külső mellett sikerül
a jövőben egy olyan belcsint is biztosítani az orvosi rendelőnkbe, ami mindenképpen minőségi javulást fog jelenteni. További 200 millió forint értékben a régi szennyvíztisztító telephelyén a talajrekultivációt követően vállalkozói parkot létesíthet, amely első lépésben 13 helyi vállalkozás bázisához szolgálhat a jövőben, tájékoztatott dr. Győri Otilia polgármester. Itt lehetőségünk lesz 13 olyan cégnek a megtelepedését segíteni, aki többnyire kutatásfejlesztéssel foglalkoznak, valamiféle olyan típusú innovációt, új gondolkozást, üzleti kultúrát hozhatnak be a mi városunkba, ami aztán szintén valamiféle kisugárzással hathat a mi életünkre is, amellett természetesen, hogy adóbevételt és egyéb járulékbevételt is jelent ez majd az önkormányzatnak. A helyi arculat kialakításában kér segítséget Pilis Csaba lakóitól Marti Zsuzsa főépítész, aki a legutóbbi Csabanapon várostérképpel felszerelkezve várt a standjára a közterek küllemért felelősséget érző helyieket. Mindenki elmondhatta, hová, milyen objektumot képzel el, mivel szeretné egyedivé tenni a városon átvezető 10-es főút két oldalát, hogy az átutazók agyába beleégjen, ez Pilis Csaba. Ide még visszatérünk. Szeretik ezt a várost az emberek, a zöldje miatt, a közössége miatt, tehát hogy a szakrális emléke, illetve élete miatt is. Egy különleges településről van szó. Van neki egy nagyon erős karaktere, de az megfogalmazódott ott az asztalnál, hogy aki viszont nem ismeri a várost, és csak átmegy a 10-es úton, azért az nem ismeri meg ezt a várost igazán, úgyhogy valamit kell csinálni az arculattal a főút mentén. Ez egy elég erősen megfogalmazott igény volt. Tavaly alkottuk meg az arculati kézikönyvet, és akkor elég sok beszélgetés volt akkor is már erről. Ugye eléggé kaotikus a főútvonal képe, leginkább a reklám tevékenység miatt. És most ugye van valami türelmi idő még 2020-ig, hogy ezeket, ami szabályosan lett kitéve, ott maradjanak, de az egyik legnagyobb gond, amit én látok, ez a rengetegféle stílusú tábla, ami elég kellemetlen. A másik probléma inkább az, hogy ugye az építkezők, vagy akik éppen felújítanak egy házat, azok ilyen vagy olyan tehetséggel rendelkeznek, részben anyagilag, részben esztétikai szempontból. Befejeződött az általános iskola ebédlőjének teljes energetikai felújítása Perbálon, amire pályázati pénzekből közel 70 millió forintot költöttek, tudtuk meg Varga László polgármestertől. A községe első embere elmondta, hogy még a nyár folyamán tetőcsere lesz az óvoda melléképületén, amelyre közel 100 millió forintot irányoztak elő. Itt a hátam mögött látható a napközi épülete, amely a napokban újult meg. Nyilázárócsere történt, hőszigetelést kapott, ugyanígy a közösségi házunk is, az is a napokban lesz kész. Illetve itt átellen nem messze az óvodánknak a tető felújítása és egy részleges felújítása, egy régi rész lebontása és újjáépítése is megkezdődött. Durván a pályázat pénze a 70 millió, 71 néhány millió, és még 1-2 milliót kellett egyéb tevékenységre hozzátenni. Az óvoda pedig, ahogy elmondtam, tetőfelújítás, bontás, új épület építése és eszközbeszerzés, ez bruttó körülbelül közel 100 millió forint lesz. Július 26-án megkezdődnek a Török-Bálinti Vasút utca és Névtelen utca útrekonstrukciós munkái. A Bajcsy-Zsilinszky úttól 225 méter hosszúságban a patak irányába. A feladat befejezése előreláthatólag augusztus 30-a. Ez idő alatt részleges forgalomkorlátozásokra kell számítani. Török Bálint önkormányzatának felhívása. Tisztelt lakóság, Török Bálint város önkormányzat képviselőtestületének döntése alapján 2018. július 26-án megkezdődnek a Vasút utca és Névtelen utca útrekonstrukciós munkái a Bajcsy-Zsilinszky úttól 225 méter hosszúságban a patak irányába. A feladat befejezése előreláthatólag augusztus 30-a. Ez idő alatt részleges forgalomkorlátozásra kell számítani. A kivitelező várhatóan 2018. július 30-a és augusztus 3-a között végzi az aszfaltozási munkákat, ekkor egy napra teljes útzárlép érvénybe.
Belépésre csak a megkülönböztető jelzéssel ellátott gépjárművek jogosultak. Parkolásra a környező utcák vehetők igénybe. Kérem szíves megértésüket, fokozott figyelemmel és körültekintéssel vezessék gépjárműveiket. Figyeljék a kihelyezett közlekedési táblák utasításait a balesetek megelőzése érdekében. Az útlezárás miatti kellemetlenségek oldásaként következzen most két kis színes hír. Elnök úr, itt állunk a Valla óvoda előtt, a Városszépítő Egyesület megint valamit tett. Mi volt ez? Valóban idén is meglepjük a lakosságot, örömet lakosságát és jó magunkat is egy csodálatos alkotással, amit úgy hívjuk most a Valla óvodának a díszkivilágítása. Valóban a Városszépítő Egyesületnek alaptevékenység a város szépítése, építése, hagyományoknak az ápolása. Na most hát itt mindkettő találkozott, a hagyomány is, hogy a Valla József szemengyáros hadományozta csodálatos óvodát Török Bálint gyermekeinek, ami most felújítást nyert pályázat révén, és mi úgy gondoltuk, ezt a csodálatos épületet kell bemutassuk este is. Tehát egy város, attól város, hogy este is megmutatunk olyan dolgokat, olyan létesítményeket, olyan épületeket, amire büszkék vagyunk. Vidéki kis falvakba talán nem annyira jellemző, de egy városra már úgy érzem talán kötelező. És mi erre az óvodára nagyon is büszkék vagyunk. Talán Török Bálinton kevés olyan régi Török Bálinti mondhatja el, hogy nem ide járt ebbe az óvodába, Valla óvodába, hiszen akkoriban ez volt az egyetlen óvoda, ahova a gyermekek járhattak. Török Bálinton a Nyitni Kék óvoda udvarán július 24-én egy kis házi ünnepséggel avatták fel a megújult kerékpárjátszóutat a legkisebb Török Bálintiak örömére. A valamikor még üzemelő pálya az idők során tönkrement, a gumitégla lapok sarkai felrepedeztek, így aztán veszélyesnek bizonyult, és a srácoknak már nem lehetett rajta játszani. Közös összefogással tervet készítettek, és a véletlenek segítettek abban, hogy rövid időn belül sok társadalmi munkával, amiben néhány szülő is részt vett, valamint Kocsis Zoltán, a TTC elnöke is kivette a részét, de Török Bálint önkormányzata is jelentős összeggel támogatta a beruházást, ahol csak a gumi örlemény 1,5 millió forintba került. Speciális munkával úgy lett kiöntve a gumi örlemény, amin a srácok ma már vidáman bringázhatnak. Rajtunk keresztül is köszönik azt a nagyon sok segítséget, amit kapott az óvoda ahhoz, hogy ez az álom megvalósulhasson. További híreink. Jövő tavaszra méltó lesz Budaörshöz a buszpályaudvar. A teljes beruházás keretösszege 325 millió forint, de Bíró Gyula alpolgármester hangsúlyozta, hogy ez a keret, mivel a teljes összeget hitelből kívánják biztosítani. Ez az összeg magában foglalja a teljes útpályát és egy körülbelül 200 négyzetméteres fedett épületet váróval, pihenővel, nyilvános mosdóval és két kis üzlettel, amelyeknek a funkciója még nem eldöntött. Ha minden az ütemterv szerint halad, 2019 tavaszán lebontható a régi épület, és megépül az új. Az új útpálya ezzel szemben nem engedélyköteles, ezért az már ebben az évben elkészülhet. A budakeszi díszpolgári címet Balcó Andrásnak és Császár Mónikának adományozta Budakeszi Város Önkormányzatának képviselőtestülete. A díjat az államalapító Szent Istvánra való megemlékező díszülésen adják át augusztus 20-án, 10 órakor Budakeszin, a Főtéri Parkban. Önök a Buda környéki televízió híradóját látták. Munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra!